A családdal közösen megbeszélve döntöttem el, hogy idős otthonba költözöm. A gyerekeimnek az én biztonságom, nekem az önálló élet és az összetartó közösség volt a fő szempont a keresésnél. Az Olajág Otthonok Zuglói Intézménye kimondottan a mi igényeink kiszolgálására épült, akadálymentesített apartmanjaival, közösségi tereivel támogatja a mozgásukban korlátozott időseket. Az Olajág Otthonok valamennyi olyan szolgáltatást biztosítja az itt lakók számára, ami egy megfelelő életminőséghez szükséges. Hát a lakhatáson kívül, ugye természetesen a kapcsolódó energiaszolgáltatással is együtt jár, különböző programokon tudnak részt venni, tehát programszervezési szolgáltatásokat nyújtunk, mind házon belül, mind pedig külső programokon való részvételre is van lehetőség. Ezen kívül természetesen étkezést biztosítunk, napi 5-szöri étkezést, a különböző diétáknak megfelelő menüsorokkal, szükség esetén mentálhigiénés támogatást tudunk adni a lakóknak, illetve egy nagyon széleskörű egészségügyi ellátást is biztosítunk. Nagyon nagy gondot fordítunk a lakóinknak, hogy a szabadidejüket érdeklődésük szerint, illetve képességeik szerint tudják kellemesen eltölteni az otthonban. Számunkra is nagyon nagy dolog, és egyre többen jönnek, és egymást hívogatják, illetve igénylik a programot, mert az nagyon-nagyon jó visszajelzés a munkánkban, és a munkatársaim is abból tudnak újra és újra erőt meríteni, hogyha érezzük, hogy a lakóink egyre megelégedettebbek és egyre jobban érzik magukat. 3 héttel ezelőtt az intézményvezetőnk rendezett egy bográcsgulyást, amint lent voltunk, 30-an összejöttünk, Isten ilyen lett megfőzve, énekeltünk, beszélgettünk, úgyhogy nagyon jó volt rá. 2 hétre pedig fönt a 326-os szobába volt egy főzőnap, ott meg lecsót főztünk. Úgyhogy nagyon, de nagyon jó volt, jól éreztük magunkat. Jöttek föl lentről a kis betegek, ők fölvágták a paradicsomot, paprikát, mindent, és ugye a beteg kísérőnk meg megfőzte. Nagyon jó volt, és nagyon élveztük. Hazai viszonylatban a nyugdíjas otthonok közül úgy gondolom, hogy kiemelkedően sok program lehetőséget biztosítunk lakóink számára. Vannak úgynevezett nagy rendezvényeink, amiket udvaron, ebédlőben tartunk, klubokat is működtetünk, számtalan klubunk van, melyre a lakók teljesen önállóan, ki mire szeretne, korlát nélkül ingyen jöhetnek. Van egy központi nagyklubunk, ami nagyon jól felszerelt, mikrofon, keverőpult, hangfalak, projektor, lejátszók. Itt mi tartjuk a központi nagyklubokat, rengeteg klubunk van. Könyvtárt működtetünk 10 000-es kötettel, kirándulások, amiket nagyon szeretnek a lakóink. Van programbuszunk, 14 fős programbuszunk, amit a Paskál Otthonok heti 2 alkalommal kap meg. Kirándulni múzeumokba, színházba visszük lakóinkat, és segítünk évente 1-2-szer üdülésekben is, ami azt jelenti, hogy gyógyüdülés, Balaton, ide is elvisszük őket, amennyiben van rá igény. 600 adagos saját főzőkonyhával rendelkeznek az intézményeink, ami azt jelenti, hogy 9 menüből választhatnak, dietetikus állítja össze ezeket a menüsorokat. Vannak diétás menüink is, ami azt jelenti, hogy mindenki a betegségéhez kapcsolódóan tud választani diétát, illetve lehetőség van személy szerinti összeállított diétára is. Erre a dietetikus ad alkalmat, tehát akár egyéni diétáról is beszélhetünk. Az intézményekben szociális munkások és szociális asszisztensek is dolgoznak, elég széles és kiterjedt tevékenységi körrel rendelkeznek. Az ő tevékenységük már elkezdődik abban az időszakban, amikor egy érdeklődő van, ugyanis adott esetben úgymond előgondozásra meglátogatják az érdeklődőt a saját otthonába, fölmérik azokat a szociális és egyéb igényeket. Vannak bizonyos törvényi feltételeink is, aminek meg kell felelni,
kezelni, tehát ezekhez az előgondozást úgymond egy ápoló, szakápoló segítségével elvégzik. Amikor az érdeklődőből lakó lesz, és köreinkbe üdvözölhetjük, akkor természetesen a mindennapi beilleszkedésben segítik az életüket, ahhoz, hogy hiszen azért egy idős ember egy új költözéssel gyökérteleníti magát, és azzal, hogy új hajtásokat, új gyökereket tudjon ereszteni, ebben nagyon nagy része van a mentálhigiénés csoport, a szociális csoport munkatársainak. Megismertetik a helyi szokásokat, bemutatják a közösség többi lakójának, azokba a programokba segítik és javasolnak, amivel gördülékenyebbé tudja tenni a mindennapi életét. Idős otthonban főleg nehezen mozgó idős betegekről van szó. Nehézséget jelentene elmenni a szakrendelőbe, így házon belül megoldhatják. Nagyon sokféle vizsgálatra van lehetőség. Jól képzett, több szakvizsgával rendelkező kollégák látják el a szakorvosi feladatokat. Hát elsősorban ugye a háziorvosi belgyógyászati rendeléseket említeném, ami a leginkább frekventált természetesen, illetve hát ezen kívül nagyon sokféle rendelést tudunk biztosítani a betegek számára. Például a reumatológiai szakrendelést, ehhez kapcsolódóan gyógytornakezelést, uszodánk van, amelyben igénybe vehető ortopédiai rendelés, sebészeti szakrendelés, fogászati rendelés, ami egy héten 3-szor is van, neurológiai, illetve pszichiátriai szakrendelés, nefrológiai rendelés, urológiai rendelésre van lehetőség konzílium szinten, tehát hogyha szükséges, akkor ide jön a kolléga. Mivel itt egy elég zárt közösségben élünk, sokkal jobban ismerjük a betegeket, illetve a betegek is minket. Hiszen mindig ugyanazzal a szakorvossal találkozik, nem mindig mással, mint a szakrendelőben, hogy attól függ, hogy éppen ki rendel ott. Itt nálunk mindig ugyanazok az orvosok rendelnek. Én egyáltalán nem bántam meg, hogy ide bejöttem. Én már előre megnéztem, de én nem is nézegettem többet, mint van, akik sokat megnéztek. Én ezt hallottam, és én ezt szívesen be is beszéltem magamnak, hogy én tulajdonképpen nem is egy otthonban vagyok, hanem egy társaságban. Már kialakult egy kis baráti társaság, úgyhogy nem magánozóként ülöm a szobában órákig magamat, úgyhogy mi összejövünk, beszélgetünk lent a társaságban. A kirándulásokat, amik itt vannak, azt én általában mindig igénybe veszem, úgyhogy én megyek. Az egyik unokám az egészen Új-Zélandig szaladt, egy kislány. Nagyon kedvelem, sokszor skype-olunk, ezért van tulajdonképpen egy internetrendszerem. A lányom pedig ide költözött Cinkotárra, egy ilyen sorházba. A fiú unokám az sajnos elég messze lakik a Nyugatinál, őnála van egy 9 hónapos kislány, és tüneményes. 8. május 23-tól vagyok itt lakó, és 2009-től vagyok érdekképviseleti elnök. Ez egy nagyon összetett feladat, amit az érdekképviselet ellát, mert tulajdonképpen a lakók érdekeit képviseljük, ami egyértelmű, de ez összefügg azzal is, hogy a dolgozók is érintve vannak, tehát azokat a problémákat is átvesszük, amit mindenféle jellegű problémát továbbítunk annak érdekében, hogy a lakók biztonságát, érdekeit, jó közérzetét biztosítsa. Mindenki azon dolgozik, jobbá tegyük az itt lévő embereknek az életét. Széleskörű szolgáltatásokkal, színes közösségi élettel várjuk Önt a zuglói olajág otthonokban. Legyen a mi otthonunk az Ön otthona.